azt mondja, valami semmi, végül is mondom, két kál vagy valami. Akkor nem tudom is járni, azt mondja, mondom, hogy így is lehet, a te sem elmegyek, hogy tényleg viszont a Geri úr vagyok, legalábbis. Mivel ezt szót kell érteni. Ő nagyon tud kemény is lenni, de hogyha érzi, hogy nincs igaza, akkor viszont. Szóval, meg másnap más. Hogyha első nap levasz, mondjuk hétfőn levasz, mert én mit csináltál, és érzi azt, hogy kicsit durva volt, akkor kedden már jön, hogy akkor beszéljünk meg, mert nem így volt még. Hát, ő tőlem már képesen. Én nem is tudom. Olani, Béla, Olani. Vegyünk egy ilyet, négy. Cégnél eltér. Együtt vagyunk a cégnél, vagy nincs.